Sziasztok! Én Dina vagyok. Hatalmas nagy szeretettel üdvözöllek benneteket a Dynamit Design YouTube csatornán, a meglepetéshorgolások és különböző szezonális cukiságok csatornáján. A mai videó az már egy visszatérő elem itt a csatornámon, illetve úgy összességében horgolós karrieremben, mert hogy május 25-én Afrika világnapját ünneplünk. Tavaly ez alkalomból elkészült nekünk Zsiga, a zsiráf. Akit el tudunk készíteni pamut, illetve zsenélia fonalból is, és az idei évben pedig 2 cuki állatot választottam Zsiga mellé. Az első állat Otto, az oroszlán, a második állat pedig Zétény, a zebra lesz. A mai videóban Ottót fogjuk elkészíteni, és kicsit beszéljünk itt Ottóról. Ottóról azt kell tudni, hogy a Cupido alapmintára épülő mintáról van szó, és ebben a videóban a máshogy meghorgolandó vagy extra kiegészítőket fogjuk meghorgolni. Azokat a részeket azonban, amik az alapvető Cupido mintában megtalálhatók, azokat nem fogjuk ebbe a videóba belevenni, jó? Hogy ne legyen feleslegesen egy ugyanolyan videónk, amink már van. Ide be fogom illeszteni a linket, és itt az alapmintát megtalálod. Játékot hirdettem Afrika világnapja alkalmából, aminek most a részleteit nagyon szívesen megosztom veletek. Az első és nagyon fontos dolog, hogyha meghorgolod június 10-éig Zsigát, a zsiráfot pamutfonalból vagy zseníliafonalból, Ottót, az oroszlán pamut vagy zseníliafonalból, illetve Zétényt, a zebrát pamut vagy zseníliafonalból, tehát mind a 3 figurát megvan valamilyen formában, akkor garantált nyeremény a jutalmad. Ez a nyeremény egy 50%-os vásárlási utalvány lesz, amit akármilyen Dynami mintára levásárolhatsz. Ez az 50%-os akció, ez kizárólagosan a mintáimra érvényes. És van egy új játék a fejemben, már nagyon-nagyon-nagyon régóta, ami a Jelszó című játék lesz. Bizonyos, vagy mindegyik, vagy valamelyik videóimban fogok elrejteni jelszavakat. Ezeket a jelszavakat a videó során akármikor elmondhatom, csak egyetlen egyszer mondom el. Amennyiben a premier lejárta után 30 percen belül privát üzenetben, Facebookon vagy Instagramon elküldöd nekem ezt a jelszót, 100 forintos kupont kapsz tőlem akcióba. Ezeket a kuponokat lehet gyűjtögetni, és akár évvégén be is lehet váltani egy nagyobb ajándékra. Jó? Hogy melyik videóimban, és egészen pontosan a videó melyik részén fognak előkerülni ezek a szavak, ez egy meglepetés, és nagyon fontos szabály, hogy a premier lejárta után 30 percen belül privát üzenetben semmi esetre se írt ki sehova, se eseményhez, se az oldalamra, se megjegyzésbe, sehol, nekem privát üzenetbe küld el a jelszót majd, és minden egyes helyes jelszó, időben beérkezett helyes jelszó után 100 forintos kupon a jutalmad. És mielőtt rátérnénk itt az Afrika világnapjára, van egy hatalmas nagy aktualitásom, és ez pedig az, hogy idén is lesz meglepetéshorgolás nyári kaland VIP. Meglepetéshorgolások alapvetően ingyenesen zajlanak itt a Dynamit Design YouTube csatornán, de a VIP meglepetéshorgolások azok mindig többek, mint egy YouTube-os meglepetéshorgolás. Tavaly egy hatalmas nagy volumenű, nagyon szuper kalózos szettet horgoltunk, amiben volt kalózhajó, matrózfiú, kalózlány, és természetesen Sisek a sirály, aki a tavalyi nyár abszolút kedvence lett. Nem csak a nyár, szóval még télen is vásároltátok Sisek mintáját, amitől nagyon-nagyon-nagyon boldog voltam. Ami azt jelenti, hogy Siseket eltaláltam, és nagyon-nagyon megszerettétek.
Az idei meglepetés horgolás, VIP, az egy kétrészes esemény lesz. 2 mintát fogtok kapni, és a 2 minta alapján egy csodálatos szettet lehet majd horgolni, és ezen a ponton lesz egy kicsit más, mint a tavalyi, mert hogy idén a meglepetés horgolás nyári kaland VIP, és a nyári meglepetés horgolás össze fognak érni. Tehát ők a nyári meglepetés horgolásnak az ingyenes mintája, az teljesen bele fog illeni a VIP képbe, sőt, ők így egybe fognak egy nagyon nagy cukiságot alkotni. A VIP-ről azt kell tudni, hogy összeállítok hozzá csomagokat. Ezekben a csomagokban az összes alapanyag benne van, ami a VIP meghorgolásához szükséges. Idén pamut és zsenília fonalakat fogunk ismét összedolgozni, csodálatos egyveleget fognak alkotni, én ezt már most garantálom, és így egyben komplexen a mintával együtt lehet megvásárolni a VIP eseményt. Lehetőség van ezen felül csak és kizárólag a mintára befizetni, csak az első mintára, vagy csak a második mintára, vagy a 2 mintára együtt. Erre is van lehetőség, de ebben az esetben a VIP csomagban szereplő extra elemeket, amiket most nem fogok elmondani, hogy micsodák, ezeket nem tudom már garantálni, hogy beszerezhetőek lesznek később nálam. Jó? Nem ördöngös dolgokra kell gondolni, de mindenféleképpen valami olyanra, ami a horgolási eseményünket úgy teszi teljessé, hogy ez egy csodálatos szett lehessen. Jó? Erre a VIP eseményre még lehet jelentkezni. Még csomagból is tudok összeállítani egy pár darabot, illetve várom azokat a jelentkezőket is, akik csak a mintával szemeznek. Jelenleg semmit nem mondhatok el róla, sehogy milyen színeket fogunk használni, sehogy mik ezek az extra kiegészítők. Ezzel kapcsolatban közvetlenül az esemény megkezdésekor fogok egy posztot készíteni, amiben minden szerepelni fog. Ja? Hogyha felkeltettem az érdeklődésedet, és idén te is feltétlenül szeretnél részt venni a meglepetés horgolás nyári kaland VIP-ben, szeretettel ajánlom figyelmetbe a Facebook eseményemet, amire tudsz jelentkezni is, illetve tudsz nekem üzenetet küldeni, hogyha szeretnél jelentkezni erre az eseményre. Én nagyon-nagyon izgulok, szerintem nagyon cuki dolgot találtunk ki, egyébként most a legkisebbik lányom volt a segítségemre, ő nagyon-nagyon-nagyon régóta nyúz ezen figuráért, úgyhogy most beérett az ötlet, most megvan a komplex ötlet, és csodálatos meglepetés horgolásunk lesz itt nekünk, úgyhogy én már alig várom, hogy összeállíthassam nektek a csomagokat. Egyébként a tavalyi meglepetés horgolás nyári kaland VIP-nek a mintája megvásárolható, és akár te is elkészítheted idén is, mert hogy szerintem ez a kalózos minta, ez egy olyan hiánypótló, fiúknak való minta, amiből hát egyre több, de még mindig nem annyi, mint csajos minta van a magyar amigurumi piacon, és egészen biztos vagyok benne, hogy a fiúkat boldoggá lehet tenni ezzel a kalózos szettel. És akkor most térjünk át Otto az oroszlánra. Otto az oroszlán alap mintája. Ahogy már említettem, teljes egészében megegyezik a Cupido alapmintában szereplő mintával, a hajacska szintén. Amit ebben a videóban közösen fogunk elkészíteni, az a pofi. A karoknál megmutatom, hogy hogyan tudod ezt a tappancsos részt elérni, illetve a lábaknál is. Azt is el fogjuk kezdeni együtt meghorgolni, és a farkincát fogjuk ebben a videóban elkészíteni közösen. Majd egy csettintéssel teljes oroszlánt varázsolunk itt az alkotóelemeinkből, és a következő videóban pedig zétényt, a zebrát fogjuk elkészíteni, amihez szükségünk lesz fekete, szürke és fehér fonalra. Mivel ide teszem a kezemet mellé, hogy lássátok, ezek elég kicsi minták, ezekhez túl sok fonalra nincsen szükség, akár maradék fonalból is elkészíthetőek. Szerintem nagyon hálás minta, és nem mellesleg gyűjthető minták a Cupido minták, már
nagyon-nagyon-nagyon sok mindent készítettünk erre az alapmintára. Nézzél körbe itt a csatornámon, mert volt már nekünk pillangónk, koalamackónk, bohócunk, télapunk, télanyónk, cicánk, nem is tudom felsorolni az összeset, méhecske, katicabogár, nagyon sok minden. Úgyhogy nézzél körbe itt a csatornámon, és itt az ingyenes videó alapján nyugodtan horgoljál te is cuki gyűjthető játékokat. Na és most vágjunk bele, mutatom, hogy mire lesz ma szükségünk, és neki is állunk meghorgolni Ottót. Tehát Ottó az oroszlán elkészítéséhez szükségünk lesz erre a mustárszínű, szerű fonalra, sötétbarna fonalra és egy kicsi mennyiségű tört fehér vonalra, mindegyik fonal pamut katálnia 50 g/125 méteres, az ehhez való horgolótűkét és fél milliméteres, és fog majd nekünk kelleni egy olló. Ezen kívül még a szemecskéknek a kialakításához pedig szükségünk lesz vékony fekete cérnára. És ha mindent előkészítettünk, akkor horgoljuk meg Ottó az oroszlánt. Ottó haja pedig a Cupido alapmintából való, ugyanúgy, mint a Cupido alapmintában el tudod készíteni ezt a kis buksit, és akkor meg is lesz az oroszlán sörényed. És a mancs mintája tulajdonképpen ugyanaz lesz, mint a Cupido alapmintában, csak az elejét fogom itt megmutatni, mert hogy készítek neki egy icipici kis tapancsot, ezzel a vékony, ezzel a tört fehér fonalral. A varázskörbe fogunk készíteni 8 darab egypálcás öltést. 2, 3, 4, 5, 6, 7, és a 8. És ha megvan a 8., akkor már itt nem fogom keresztül húzni ezt a tört fehéret, hanem hozom a gyönyörű aranysárga, mustársárga, igazából nem tudom, hogy melyik a hivatalos megnevezése, színű fonalamat, feltéve, ha megtalálom a végét, megtaláltam. Jó, és ezt fogom bevezetni. Behúzom, arra figyeljél oda, hogy maradjon azért valamennyi végen, nehogy kicsússzon, és akkor most fogom a varázskört bezárni. Jó, és hogyha meg vagyunk, akkor ezzel az arany mustár színű fonallal fogunk tovább haladni. Én az első, és az utolsó szemet összekötöm. Egy kúszószemmel, majd innentől a Cupido alapmintában leírt minta alapján fogom meghorgolni a kart, tehát fogok horgolni még 4 sor 8-ast, majd jön egy fogyasztósor, amiben 2 szemet fogunk fogyasztani, majd a 6-os sorokkal haladunk tovább, jó? Tehát teljes egészében a Cupido alapminta alapján meghorgoljuk a karocskát. Tehát így néz ki az egyik mancsocska, természetesen ebből 2 kell csinálni, és folytathatjuk tovább a tappancsal is, amiben szintén lesz egy kis csavar. És a tappancs elkészítését ismét a tört fehér fonallal kezdjük. Készítünk egy varázskört. Varázskörbe fogunk horgolni 6 darab egypálcás öltést. 2, 3, 4, 5, és a 6. Bezárjuk a varázskörünket. Jó szorosan. Egyébként a minta itt is teljesen ugyanaz lesz, mint a Cupido alapmintában, egy sor eltéréssel. Ezt a zsiga-zsiráf videóban is elkészítettük, ugyanígy, ahogy most fogjuk, de gondoltam, hogy azért legyen meg egy helyen. Én az első és az utolsó szemet
Hát összekötném egy kúszószemmel, de meg vagyunk. Jó, és a következő sorban fogunk horgolni 2 darab szaporítást, majd 1 darab egypálcás öltést, és ezt a mintát megismétlem még egyszer. Jó, és jelenleg 10 szemünk van körben. Most fogunk horgolni 3 szaporítást. Majd horgolunk 3 darab egypálcás öltést, majd horgolunk 2 darab szaporítást, és maradt nekünk még 2 darab egypálcás öltésünk, és a másodiknak a végén nem fogom már keresztül húzni ezt a fonalat, hanem érkezem a mustárszínű fonalammal, ezt húzom át, és a következő sorban, ez az egyetlen eltérő sor, a következő sorban a szemeknek csak a hátsó felébe, tehát a tőlünk távolabb eső felébe a szemeknek fogunk horgolni, és 15 darab hátsó szába horgolt öltésünk lesz. Jó, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor a következő sorban ismét 15 szemet horgolunk, de ezeket a szemeknek már a teljes terjedelmében, és innentől a minta teljes egészében ugyanaz, mint a Cupido alapmintában leírt minta. Viszont így ezzel a kis csavarral, hogy különböző színnel horgoltuk meg, illetve horgoltunk egy hátsó szálas sort, így lett egy kis tapancsunk. Jó, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor egy akkora véget hagyva az aranyszínű fonalnak, amivel fel tudjuk varni, elvágjuk a fonalat. Ezt majd ki fogjuk tömni, mikor felvarjuk, de én a fonalakat ide beletömöm a belsejébe. Jó, és ebből is természetesen 2 kell horgolni. Jó. Jó, és akkor még a farkinca rész lesz az, amit el fogunk készíteni, ugyanebből a mustárszínű fonalból fogunk készíteni egy varázskört, a varázskörbe pedig fogunk horgolni 6 darab egypálcás öltést, 3, 4, 5, és a 6. Ha ezzel meg vagyunk, akkor bezárjuk a varázskörünket. Az első és az utolsó szemet összekötöm egy kúszószemmel. Jó, és a következő sorokban ezt a 6-os szemszámot fogjuk tartani. Most minden esetre horgoljunk meg 3 darab egypálcás öltést, 2, 3, és hogyha ezzel meg vagyunk, akkor le kell forgatni így szépen a felső sort, hogy tudjunk vele tovább haladni, és akkor így gyönyörűen tudjuk a peremet tartani, meghorgoljuk a maradék 3 darab egypálcás öltést. Egyébként ez a farkinca minta, ez egy végtelenül egyszerű minta lesz, és egyébként Ica Cica mintájából ő már
abszolút ismerős lehet. Meghorgoltam az utolsó. Egy pálcás öltést ebben a sorban, és most ide a farkincába a sötét barna fonalból körülbelül ilyen 6 centis részeket levágva behúzkodjuk ezeket a szálakat ide, és egy másik lukon pedig a másik felét kihúzzuk. Jó, és én ezen kívül vágtam még 2 fonalat. Ezt is szépen behúzom, majd kihúzom, és akkor mindjárt megmutatom, hogy hogyan fogjuk rögzíteni ahhoz, hogy ez nem mocorogjon majd el nekünk. Behúzzuk a következő. Jó. És hogyha ezzel meg vagyunk, akkor azt fogjuk csinálni, hát én itt egy szálat most jól kihúztam, de mindegy, tulajdonképpen ez úgysem lesz probléma, hogy körülbelül ugye ilyen egyforma részekre le fogjuk a fonalakat húzni, körülbelül egyforma részek lógjanak ki mindenhol, és az egymással szembelévő fonalakat össze fogjuk kötni, itt kívülről egy ilyen csomóval. Teszel rá egy ilyen szép kis csomót. Fontos, hogy mindegyik fonalat összekösd valamivel, hogy egyik gyerkőc se tudjon itt egy szőrszálkát se kihúzni. Ezt most jól behúztam, de ezt most mindjárt visszahúzom. Jó, és akkor van nekünk még 2 szabadon maradt fonalunk. Őket is így szépen itt a tetején összekötjük. És akkor ezt majd igazából akkor fogjuk tudni megigazítani, amikor az egész farkinc elkészült, akkor ezt majd egy kicsit meg fogjuk fésülgetni. És ez egy gyönyörű kis oroszlánfarok pompomka lesz majd itt a végén. Jó, na és akkor most jön egy icipicit sem izgalmas rész. Fogunk még horgolni az aranyszínű fonallal 19 sor 6-ost. Tehát így néz ki az elkészült farkinca, amit ki lehet dróttal merevíteni, vagy hagyhatod csak így is, egész egyszerűen, és akkor még egy icipici részletünk van, amihez a tört fehér fonalat fogjuk használni. Fogunk készíteni egy kúszócsomót, aminek hagyjunk egy kis véget, mondjuk egy ilyen 5 centis véget körülbelül. Fogunk horgolni 4 darab láncöltést, 2, 3, 4, majd elkezdünk visszafele horgolni, első szemet kihagyjuk, második, és a harmadik szembe is fogunk horgolni egy pálcás öltést, az utolsó szembe pedig egy 3-as szaporítást, 2 meghorgolunk a csomónak ezen az oldalára,
és egyet pedig ide a túloldalra, ezzel így egy ilyen szép íven átmentünk a túloldalra, majd ismét horgolunk 2 darab egypálcás öltést, és abba az öltésben, amiben nem horgoltunk, amikor megfordultunk, abba pedig fogunk horgolni megint 3 darab egypálcás öltést. Jó, hogyha ezzel megvagyunk, akkor a következő sorban ismét horgolunk 2 darab egypálcás öltést, majd az előző 3-as szaporításnak minden szemét szaporítani fogom. Egy szaporítás, 2 szaporítás, és a harmadik, majd ismét horgolok 2 darab egypálcás öltést, majd ismét 3 darab szaporítás következik, 2, és a harmadik. És hogyha ezzel meg vagyunk, akkor a következő szembe fogunk horgolni egy kúszószemet, majd egy akkora részt hagyva, amivel fel fogjuk tudni varni a pofit, ami körülbelül szerintem maximum 10-12 centi fonal elvágjuk, és nekem sajnos mindig itt a láncszemsor mentén alakulnak ki lukacskáim, ezért szoktam meghagyni a láncszemsor legelején ezt a kis fonalat, mert ezt ilyenkor a horgolótű segítségével a láncszemsor mentén vezetve, így fel lehúzogatva szépen be tudom tömíteni a lukakat, és sokkal kevésbé lesznek láthatóak. Így. És így fogom ezt a pofit én felvarni. Na, tegyük össze Ottónkat. Van nekünk egy Cupido alapminta alapján meghorgolt testünk. Van nekünk egy Cupido alapminta alapján meghorgolt sörényünk. Van nekünk egy pofikánk. Kettő karunk. Egy farkincánk. És 2 lábacskánk. Na, csettintsünk! Csirkeláb! És meg vagyunk, elkészültünk. Otto az oroszlánnal szerintem bődületesen cuki minta lett. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy velem horgoltál. És ne felejtsd el a futójátékot, készítsed el zsigát, Ottót és zétényt, vagy pamut, vagy zseníliafonalból, mutasd meg nekem azt a megfelelő Facebook posztban, és garantáltan tied az 50%-os vásárlási utalvány, amit akármelyik dinami mintára fel tudsz használni. A következő videóban zétényt, a zebrát fogjuk elkészíteni, amihez már a videó legelején megmutattam, hogy milyen színű fonalakra van szükségünk. Várlak abban a videóban is nagyon-nagyon nagy szeretettel. Addig is a közelgő gyereknap alkalmából ajánlom figyelmetbe a folyamatosan futó akcióimat, és az ingyenes mintáimat, amiket itt YouTube-on megtalálsz. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem horgoltatok. Legyen csodálatos estétek! Sziasztok!